utána ráugrik egy üvegre. Megpróbálom kiukasztani. Vajon menni fog? Nem. Majdnem. Panna. Rajtam kifogott, most Kriszti jön. Ja, Istenem, mit csinál? Ennyi. Ez is te voltál, ugye? A film címe. Egy szegény üveg élete. Kitekertem a... Micsoda? Még megy? Emlékezzünk egy perc, néma csenddel. Erre a csodás üvegre. Teodóra remek üveg volt. Sosem ismertem nála szebbet. Ámen. Hey! Ez egy megható kis történet volt, nem? De... Semmi nem látszik belőle. Nem probléma. Most már fényként. Sajnálom, Teodóra, de tényleg. Na,